Védtük a hazát, építettük az országot. Bari Antal. Bari Antal 1936. márciusában született Budapesten, 9 gyermekes roma családban. Édesapja zenész, édesanyja virágárus. Gyermekkorában egy motorkerékpár elütötte, ettől nehezen gyógyuló károsodás szenvedett. Mindössze egy osztályt végzett az általános iskolában. Majd még 2 évet tanult gyógypedagógiai iskolában, valószínűleg betegsége miatt hagyta abba a tanulást. Állítása szerint csak a nevét tudta leírni. Előbb édesanyjának segédkezett, később alkalmi munkákat vállalt. Majd maga is virágárus lett. A forradalom idején feleségével a ferencvárosi Szobieszki utcában laktak. Környékbeli barátaival, rokonaival már október 23-án csatlakozott a Korvin közi felkelőkhöz. Aznap éjjel egy csoporttal elfoglalták a Páva utcai rendőrkapitányságot. Pártfunkcionáriusok és AVH-s foglyok őrzésére kap megbízást. Egy alkalommal nyolcad magával tehergépkocsin szállít élelmiszert, amikor az Üllői úton egy szovjet tank keresztezi az útjukat. Bari fegyverével eltalált egy szovjet katonát. Hogy meghalt-e vagy sem, nem derült ki. A forradalom bukása után újra virágot árul, amíg 1957. szeptemberében le nem tartóztatják. A bíróságon felmerült, hogy a nyomozás során kényszer hatására vállalt el olyan cselekményeket, amelyeket nem követett el. A hatóságok törvénysértő módon azt az embert bízták meg ügyének kivizsgálásával, aki a forradalom idején és a nyomozás időszakában is a kerületi kapitányság vezetője volt. Az iratokból következtetni lehet arra, hogy a nyomozók e kapitányságon szinte mindenkit többször brutálisan megvertek a Mária Valéria telepiek és az illatos útiak közül. Bari a bíróságon betegségére hivatkozva igyekezett menteni magát. Ilyeneket mondott, hogy gyakran lesz rosszul, amit nagy fejfájás előz meg, és azután eszméletét veszti, illetve látomásai vannak, amikor is a nap, a hold és a csillagok énekelnek neki, és csalogatják őt magukhoz. 5,5 másodfokon 3 év börtönbüntetésre ítélték. 1959. áprilisában kegyelemmel szabadult. További sorsa ismeretlen. 1985. júliusában hunyt el. Védtük a hazát, építettük az országot.